Üdvözlök mindenkit a Transportinfo következő videójában, mely videóban az IMDG sorozatban haladunk tovább, és a dokumentumokkal foglalkozunk. Ez lesz az utolsó dokumentummal foglalkozó videó IMDG témakörben, utána áttérünk újabb témára, ami valószínűleg majd a konténerek, illetve a konténerek jelölése lesz. De, hogy haladjunk is gyorsan, bemutatom azt, azokat az elérhetőségeket, amiket szoktam, hol tudtok minket elérni, mik azok a felületek, ahol megtaláltok minket, és akár kérdezni is tudtok tőlünk. Az egyik ilyen az egyértelműen a Facebook ADR tanácsadó csoport, ahol ugye rengeteg szakértőtől tudtok kérdezni bármilyen témában, ami veszélyes áruszállítással kapcsolatos, illetve ugye én jó magam is azért más a közúti szállítást érintő jogszabályokban is tudok segíteni, hogyha szükséges. Aztán itt van velünk az adminunknak a weboldala, illetve a cége, a Toxicam, Szakács Péterről van szó, aki üzemelteti a dgronline.eu-t. Itt ugye UN szám beírásával rengeteg információt kaphattok, és a 3.2 táblázat adataihoz is hozzáfértek, illetve a különböző jogszabályok szövegeihez is. És ezeket az oktató videókat, ahogy már azt tudhatják a régebbi nézők, ide a Transportinfo YouTube csatornájára töltöm föl, ahonnan visszanézhetők a korábbi anyagok is bármikor. Na de csapjunk is bele a lecsóba, mert van egy kis rész még itt a dokumentumok kitöltésével kapcsolatban, majd egy kicsit mindjárt lenyitom ezt ide, hogy több szöveget lássunk, de igazából sorról sorra haladunk, és megvizsgáljuk azokat az eseteket, amik még kimaradtak, ezek már egy picit speciálisabb esetek, de azért meg kell említenünk őket, de ezeket a témákat már nem fogom kibontani. Lásd a viszkózus anyagok, amelyek esetében ugye itt igazából arról van szó, hogy bizonyos viszkózus anyagoknál különböző feltételeket, hogyha megvannak, különböző feltételeknek kell megfelelni, ezt a 2325 pontban, ugye az IMDG-ben találjátok, hogy mik azok, itt most nem fogom kibontani, akkor a jelölést, címkézést és a csomagolás tesztjét is el tudja engedni a szabályozás alól, ugye ez alól mentesülhetsz, de mondom még egyszer a részletekért, hogyha ilyenről lenne szó, 2325 pontban lehet tájékozódni. Ezeket a hivatkozásokat itt nem bontom ki, mert akkor több órás lenne egy videó, egy ilyen gyors bemutató. Jó, vannak különböző speciális előírások itt az elkülönítési szabályokkal kapcsolatban, ez az a következő pont. Bizonyos anyagok, keverékek, oldatok és készítmények esetében, amik ugye jellemzően, ugye angolul van az NOS, amúgy ha ügyesek már tudják, hogy ez az eminent tétel, azaz a másként meg nem nevezett tételek, ugye. És hogyha ezek a tételek ugye nincsenek besorolva egyik elkülönítési csoportban se, de a feladó úgy gondolja, hogy valamelyik feltételnek megfelel, ugye valamelyik elkülönítési csoportnak, vagy ugye hozzá tudja rendelni valamelyik elkülönítési csoport kódhoz, akkor azt megteheti, ha megtette, akkor az IMDG kód, ugye Segregation Group, IMDG kód Segregation Group feliratot kell a dokumentumon rögzíteni, de itt láthatunk rá példát, hogy például ugye itt van a csoport, a csoportnak az azonosítója, és a savakhoz van besorolva, legalábbis a feladó szerint. Jó, tehát hogyha itt a feladóról beszélünk, ha a feladó úgy gondolja, hogy bármelyik ilyen kódnak megfelel, akkor azt a megjegyzést megteheti a dokumentumon. Nézzük a következőt, hogyha bármilyen anyagot együvé raknak ugye egy ilyen CTU-ba, tehát egy szállítóeszközbe, a 7263, mert bizonyos esetekben, ugye több eset is előfordul, amikor mégsem kell elkülöníteni ezeket az anyagokat, de ezeknek feltételei vannak, megint egy hivatkozás, amit nem szeretnék itt kibontani, hogyha valakit érdekel, illetve valakinek ez
szükséges, akkor a 7.2.6.3 pont esetében ugye felsorol bizonyos feltételeket, amelyek mentén nem kell ezt az elkülönítési szabályt betartani, viszont ilyenkor a megjegyzést oda kell vigyeszteni szépen a dokumentumunkra, miszerint ugye a szállítás a 7.2.6.3-as pont az IMDG kódnak ennek a pontja szerint történik. Aztán nézzük a következő pontot, ami még nekünk esedékes lehet itt. Amikor savat, illetve lúgot szállítunk, ugye 8-as osztályról beszélünk, ugyanabban a szállító eszközben, teljesen mindegy, hogy ugyanabban a csomagolóanyagban vagy nem, a 7.2.6.5 szerint, akkor ezt is ugye be kell írni a dokumentumba, megint, hogy a 7.2.6.5 szerint szállítjuk. Megint miről van szó, hogy bizonyos esetekben ugyancsak szállítható, bizonyos anyagok szállíthatók ugyanabban a CTU-ban, ugyanabban a szállítóeszközben. Ennek a feltételeit megint csak ugye a 7.2.6 pontban lehet megtalálni, megint csak nem szeretném itt ezt kibontani, de megfelelő feltételek betartása mellett itt is lehet ugyanabba a CTU-ba rakni ezeket az anyagokat, ekkor kell megtenni ezt a bejegyzést Transport in accordance with, és beírjátok szépen az IMDG kódnak a megfelelő pontját, amire hivatkoztok. Nézzük, mi van akkor, hogyha ömlesztett konténerben szállítunk. Nyilván ezek teljesen más feltételeknek kell, hogy megfeleljenek, mint egy sima, ugye ilyen tengeri konténer, akár egy CSC konténer. Ugye tudjuk már ADR-ből, hogy ezek BK konténerek lesznek, amiket nyilván a hatóság valahol, valamikor elfogadott. Ezt a bejegyzést kell nekünk megtenni. Ugye itt látható, hogy az ömlesztett konténer a pont-pont-pont hatóság által elfogadva, és ugye itt be kell az X helyére írni, hogy BK1-es vagy 2-es. Ugye nyilván ez esetben 3-as nincs, mert az ADR-ben a 3-as BK az a hajlékony falu lenne, itt ilyen nincs. Jó, és itt akkor meg kell tenni azt a bejegyzést, hogy melyik hatóság által elfogadva van, melyik hatóság minősített ezt a BK konténert. Nézzük, vannak itt még nekünk IBC-k és mobiltartányok, aminek ugye a tesztjei, a vizsgálatai lejártak, és ezután szeretnénk őket szállítani. Ezt is meg lehet tenni, attól függően, hogy milyen, éppen miről beszélünk, ugye nem mindegy, hogy IBC-ről beszélünk, vagy egy mobiltartányról, ezek attól függően, hogy melyik szállító eszköz, ugye, kell a bejegyzést megtenni. Megint nem szeretném itt kibontani az adott pontot, az egyik az IBC-re hivatkozik, a másik meg nyilván a mobiltartányokra, és itt arról van szó, hogy megint csak ezt az idézőjelbe tett kis feliratot kell megtennünk, hogy transport in accordance, és akkor megvan hivatkozva az, hogy mi a lejárati idő után, ugye az utolsó periódikus teszt lejárati ideje után fogunk ezzel mozogni, ezzel szállítani. Ennek is megvannak a feltételei, nyilván nem ész nélkül lehet ezt csinálni, megvannak adva bizonyos időintervallumok, ezeken a pontokon lehet elérni, megvizsgálni, és ezek alapján ezt meghivatkozva lehet így ezzel szállítani. Természetesen itt sem arról van szó, hogy ész nélkül lehet ezekkel veszélyes árut szállítani, amikor már lejárt a tesztjük, nyilván itt arról van szó, hogy még töltött állapotban van, de közben lejár a tesztje, ilyenkor már ugye érdekes kérdések alakulnak ki, és hogy hány hónappal a teszt lejárta után, hogyan, milyen feltételekkel lehet ezt mozgatni, ebben szállítani, azokat találjuk meg ezeken a pontokon, és nyilván ezekre a pontokra hivatkozva lehet csak kimondottan egyértelmű a szállítást elvégezni, vagy ezeknek a szállító eszközöknek a mozgatását. Veszélyes áruk engedményes mennyiségben, ezt már az ADR-ből ismerhetjük, hogyha ilyennel találkozunk egyébként ugyanaz, mint a limited quantity, akkor természetesen itt is meg kell tenni azt a bejegyzést, dangerous goods in expected quantities, és hogyha ez megvan, akkor ezzel teljesítettük itt a szükséges bejegyzésünket, a kötelezőt letudtuk ezzel kapcsolatban.
Jó tűzijátékok, itt referencia, osztályozás, tehát ha az itt látható UN kód alá tartozó tűzijátékokat szállítunk, akkor még kell egy besorolási, egy osztályozási referenciát kapnunk az illetékes hatóságtól, és itt meg van adva, hogy hogyan kellene kinézni, milyen bejegyzés keletkezik. Jó, tehát itt először is föl kell tüntetni, hogy melyik ország, melyik szerződő fél, illetékes hatósága, ezt természetesen ezekkel az autós jelzésekkel tesszük meg, ahogy itt látható is például Nagy-Británia, akkor lehet látni, föl kell tüntetni a hatóságnak a nevét, ez esetben ugye az Egyesült Királyságban a HSE, HSI, ugye a hatóságnak a rövidítése, és egy egyedi széria, referencia szám, ami ezt a besorolást, ezt az osztályozást bizonyítja. Tehát ez kell, és ez, ennek a feltüntetése, ennek a plusz dokumentumnak a feltüntetése szükséges a dokumentumunkon. Aztán, ha az osztályozással kapcsolatban még, hogyha valamilyen új adat merülne föl, itt arra haj az egyébként, hogyha más osztályokba tartozó tulajdonságot mutatna tesztek alapján az az anyag, akkor még a feladónak van lehetősége itt ezt ugye a hatósággal egyeztetve osztályozni, és akkor ezeket a tulajdonságokat ugye bevenni a rendszerbe, ha netántán olyan tulajdonságokat mutatna az anyag, ami az ott felsorolt anyag esetén nem lenne a listázva, akkor itt még ugye egy osztályozás keletkezik, és ez a dokumentum ugye erre a pontra hivatkozva kell, hogy bekerüljön a mi papírunkba, a mi dokumentumokba, és ez alapján lehet majd szállítani, hogyha netántán ilyet vettünk volna észre, bár nem hiszem, hogy bárki, vagy legalábbis sűrű jelentenének ilyet, hogy egy feladó még egy plusz veszélyt lát a tesztek alapján, amit idáig nem fedeztek föl, és ami ugye a lista szerinti besorolásban nem látható, nem található, és ő még jelzi azt, hogy itt még egy plusz osztály, plusz veszély jelentkezne. Aztán van itt még UN szám 35, 28, 29, 30 esetében, ugye 363-as különleges előírás, itt motor, illetve gépek belső égésű vagy üzemanyag cellával ellátva, és ezekben van veszélyes áru, hát ez is egy hosszabb, különleges előírás, ha netántán ezek az UN számok kerülnek elő, akkor itt meg kell jegyezni, ugye, hogy szállítás a 363-as különleges előírás alapján, enélkül ugye már nem vagyunk szabályosak, tehát ez is egy mondat az idézőjelek között, amit föl kell tüntetni. És végül itt a megtartási idő, talán azok, akik ADR-ben tartányt csináltak, még emlékezhetnek rá, hogy a mélyhűtve cseppfolyósított gázok esetében bizony van egy megtartási idő, aminek a feltüntetése nagyon fontos, és ez itt ugyanígy megvan, tehát a megtartási időnek a végét, és itt formátumban, ugye a nap, hónap, év formátumban szépen be kell írni az adott dokumentumban. Jó, itt már láthatók ezeket a certifikációk, ugye meg különböző a konténer megrakási bizonyítvány, már az előző videókban beszéltünk róla, hogyha erre valaki kíváncsi, hogy itt miről volt szó, az nézze vissza az előző videókat, úgyhogy itt nagyjából el is értünk a dokumentum bemutatásának a végére. Ugye jobban ebbe én nem mennék bele, mert az már csak jobban megkavarná itt a dolgokat, illetve a maga a videónak is nagyon hosszúnak is bonyolultnak kellene lenni. Én azt gondolom, hogy ha valaki ebben nagyon benne van, akkor ott már érdemes egy tanácsadóval, egy szakemberrel beszélni. Jó, én ebben a videóban akkor a dokumentumokról, IMDG-vel kapcsolatban le is zárnám ezt a témakört, és majd nyitunk egy új témakört, ahol megvizsgáljuk, hogy a konténereket hogyan kell jelölnünk feladáskor. Én nagyon szépen köszönöm a figyelmet mindenkinek, aki ma is velem tartott, és akkor találkozzunk egy következő videóban. Sziasztok!